B megoldás, vagy C megoldás, úgyhogy nagyon-nagyon magas. Vagy leesek, vagy nem. És akkor visszafele már nem biztos, hogy így fölpattan. Budapest az elmúlt években rengeteget fejlődött az akadálymentesített közlekedés terén, de még mindig vannak neuralgikus pontok. Az Önállóan lakni, közösségben élni nevű mozgássérültekből álló érdekvédelmi szervezet tagjaival és Karácsony Gergellyel, Budapest főpolgármesterével beszéltük át, hogy milyen is most a főváros tömegközlekedése. Amikor én még legelőször itt már elkezdtem iskolába járni, akkor én még lábon jártam. Az akadálymentesítésnek a tömegközlekedésben semmi jelét nem láttam, de akkor még nem is volt rá szükségem, mert felszálltam a lépcsős villamosra is. Anyujék cipeltek, tehát nagyon-nagyon nehéz volt, hol taxival mentünk, hol cipeltek. Aztán ahogy felnőttem, akkor a barátok kezdtek el hurcolászni ugyanúgy busszal. Akkor az még abszolút nem volt semmilyen akadálymentes alacsonypadlós jármű Budapesten, de ugye az elmúlt olyan 15-20 évben óriásit fejlődött a város. Ne menj el! Akkor ne menj el, ne menj! Az akadálymentesítés szempontjából Budapesten rengeteg adósság halmozódott föl. Ebből az adósságból elég sokat ledolgoztunk, de még mindig rengeteg marad belőle. Ahol a legtöbbet haladtunk előre, az elsősorban a közlekedés, közösségi közlekedés, illetve az ehhez kapcsolódó infrastruktúrának az átalakítása. Ugye itt az egyik legnagyobb projekt nyilván a 3-as metró felújítása, amelynek a történetét szerintem viszonylag sokan jól ismerik. Erika metróval szeretne eljutni valahova, de a nyugati pályaudvarnál a lejutás lehetetlen. A 3-as metróra sehogy sem jut fel, és ha a jelenlegi viszonyok maradnak, akkor később sem fog. Eredetileg ugye nem tartalmazta az akadálymentesítést ez a projekt, ami egyfelől a 21. században szerintem elfogadhatatlan, hogy egy nagy beruházást már ne úgy tervezzünk meg, hogy teljes körűen akadálymentes eredményt kapunk. Ráadásul az európai uniós forrásoknak a felhasználhatósága szempontjából is egy nagy kockázat volt. Aki velem jön, az ide gyülekezzen! Felháborodtunk rajta, és úgy gondoltuk, hogy tennünk kell valamit. Összecsődült a nép, és eldugítottuk a metrót. Az előző ciklus végén, második felében kialakult társadalmi nyomás, az ehhez szükséges fővárosi forrás eredményezte azt, hogy egy nagyon nagyot lépünk előre, hogy Magyarország legfontosabb közlekedési infrastruktúrája, a 3-as metró tulajdonképpen teljes mértékben akadálymentes. Szerintem egyenesen beférünk mindketten. A 3-as és a 4-es metró már teljesen akadálymentesített, de a 2-es metró vonalán csak 3 megállót tudnak használni az érintettek. A felszínen a járdák és a patkák nagy része már le van kerekítve, de van egy-két kereszteződés, ahol ezt még nem csinálták meg. Emiatt a kerekesszékeseknek sokszor nagy kerülőt kell tenni. Ma már Budapest elég jól közlekedhető, de azért még mindig vannak meglepetések a városi közlekedésben. Mondjuk a körút, ami végig van akadálymentesítve, van egy kereszteződés, ami kimaradt az egészből. Bármilyen új útfelújítás van, új járdaszakasz, tehát bármi, ami újonnan készül, az már minden szempontból akadálymentes, viszont nincs elég felújítás. El kell menni, keresni egy patkát, amin le tudok. Vagy leesek, vagy van egy autólejáró. Itt lenne egy autókijáró, amin le tudnék menni, de annyira szorosan egymásra álltak, hogy itt se tudok lemenni, és akkor itt a megoldás. Elsősorban ugye közösségi közlekedés által érintett útszakaszok vannak fővárosi tulajdonban. Ezek az utak rossz állapotúak összességében, ennek nagyon egyszerű oka van, és nehezen megoldható oka van, a pénzhiány. Ahogy rendelkezésre állnak források, és megújulnak a járdák meg az utak, minden megújítás már megfelel azoknak a nagyon szigorú elvárásoknak. Mondhatnám azt, hogy ez egy politikai elkötelezettség részünkről, de az igazsághoz hozzátartozik, hogy ez már a nemzetközi szabvány is, tehát nem is nagyon tehetnénk máshogy, és nem is szeretnénk természetesen. Budapesten már csak alacsonypadlós, akadálymentesített buszok közlekednek, de ez sem oldotta meg az érintettek minden problémáját. Most már csak azon múlik a buszozás, hogy a buszsofőrnek van-e kedve fölvenni engem elektromos kerekesszékkel, avagy nincs. Mert ugye még ezzel is ugye számolni kell. A segédeszközöm miatt nem használhatom az alacsonypadlós buszokat. Ez egy ilyen 4 kerekű most, de volt 3 kerekű ilyen moped. Az a problémájuk vele
a szakembereknek, hogy az ő elmondásuk szerint ezt nem tudják olyan biztonságosan rögzíteni a buszokon. Ugye a BKK leginkább az a szakcégünk, ami ezzel kapcsolatosan a lakossági igényeket fölméri. Van szakmai párbeszéd persze egyébként is, de hogyha újabb kérdések merülnek föl, akkor akár én is személyesen nagyon szívesen állok rendelkezésre azért, hogy ilyen további szakmai kérdésekben tudjunk egyeztetni. Akadálymentesített környezetben vagyunk, ez nem csak nekünk jó, kerekesszékeseknek, jó a kismamáknak, jó az idősebb néniknek, tehát és sokszor az egészséges emberek is használják a liftet. Igazából az akadálymentesítés ma már nem egy szempont a sok közül, hanem egy olyan kötelező elem, ami ott van az elsődleges prioritások között.